hozzám, én már éreztem, hogy ebből nem lesz pardon. Aztán még aznap éjjel mesztelen vetkőztünk a folyóparton. Messzire szólt valami zene, de engem csak a szeme érdekelt, és éreztem a szerelem szele. Feltapta a szívem, én nem hittem, hogy ilyen velem megtörténhet még. Amikor oda lépett hozzám, én már persze egyből gondolhattam volna, hogy egy ilyen csaj, ha józan lenne, talán hozzám se szólna. De ő azt mondta, hogy szia, én meg az, hogy itt a pia. És kérdeztem, és mondta, hogy most éppen nincs faszia. Még